rendhagyó tesztünk, ez a dorogi lőteret választottuk, hiszen a Vartának egy teljesen új lámpa családja látott napvilágot nem olyan régen. Az egyiket itt tartom a kezemben. Állításuk szerint szinte mindent kibír. Maga a lámpaház az repülőgép alumíniumból készült, így ha 9 méterről leejtik, illetve átmennek rajta targoncával, lefagyasztják, vízbe teszik. Ezért most drasztikusabb eszközökhöz fogunk folyamodni. Hogy bizonyítsuk, hogy nem megy magot köpködünk, két korongot még szétlövök, mielőtt a lámpára kezdenénk el játszani. Már a csomagolását is masszívra készítették, ezzel mindig gondba vagyok, úgyhogy egy barátomat kérem meg, hogy segítsen, mert én nekem ez nincs türelmem. Jani, nyisd már ki nekem, légy szíves! Ez a módszer lehet, hogy sokkal hosszabb egyébként, mint hogyha fogtunk volna egy bicskát, de szórakoztatóbb. Gyárban sem csinálhatták volna profibban. Most, hogy hozzájutottunk a lényeghez, szerintem ezt megismételjük sörétes puskával. Elsőre néhány sörétszem el is találta, de mint látható még tökéletesen működik, úgyhogy nem hagyjuk abba. Még vízbe is esik ráadásul, de még mindig jó. Most, hogy agyaggalamboztunk a lámpával és túlélte, szólok kevésbé ügyes ám bár annál barbárabb barátomnak, hogy segítsen. Egyek működik! A lencse lejött, de még mindig világít. Ez hihetetlen. Hát sajnos az előző tesztünk kudarcba fulladt, mert ez a nyomorult lámpa még mindig világít. Áttérünk a 22-esre, megpróbálom teljesen telibe találni, kíváncsiak vagyunk, hogy erre hogyan fog reagálni. Hát egy viszonylag kemény lőszerrel sikerült kivégezni. Nem volt egyszerű mutatvány. Mint látható, a Varta több lámpát is készít ilyen minőségben, nekünk viszont még maradt lőszerünk. Most pedig egy érdekes tesztet hajtunk végre. Pardobás a neve, már a futballból jól ismerhető bedobást fogja János fordulásból, kapásból a lődomba lőni. Kérd? Kérem! Gól! Ó, oh. Mi az? Gyönyörű! Dobja még egyszer? Nincs több lőszere. Ja? Na jó, azt mondom, akkor ez kiállt a próba. A pardobásos tesztünk végeredményét láthatjuk. Hát János, mivel össze van nőve a sörétes puskával, nem volt neki nagy kihívás eltalálni. Az érdekesség az volt, hogy a lencse kibírta a szemből érkező sörét szemeket. Azért ez így elég durva. Tehát amikor azt hittük, hogy már teljesen kibírtuk végezni ezt a nagyméretű vartalámpát, már kezdtünk megnyugodni, ám ekkor szemből eltaláltuk a lencsét, amin ugye a külső burkolaton átment a lövedék, megakadt a foncsolozásba. Ergo, ha jön a lövés, elérántjuk, tökéletesen véd. Nem véletlenül van a vasembernek is ilyen a mellkasába. Így van. Elég sok mindent elkövetünk annak érdekében, hogy megszűnjenek ezek a vartalámpák, de nem túl sok sikerrel. A sörétet ugyanis felettébb jól bírják,
Egyedül a 22-es volt, ami direktbe rálőve kár tudott benne tenni, de valószínűleg itt is csak az elem sérült meg, és maga a lámpa az még működne, de már szétszedni sem lehet szegény. Viszont azt jó tudni, hogy van olyan lámpa, ami most így sorozatgyártásban készül, és hogyha mi meg is halunk, a lámpa minden túlél, úgyhogy nyugodt szívvel merem ajánlani. Minekután a vartalámpák túlélték az összes sörétes puskás agymenésünket, úgy döntöttünk, hogy egy kicsit nagyobb kaliberhez fogunk most folyamodni. Sörétes puskát tökéletesen bírja, vizet bírja, a sörétes puskát vízzel bírja, 14 és feles nem bírja. Varta lámpa, VS 14 és feles kaliber. Szemből nincs meg a foncsor? Nincs. Ezt már nem állta. Hát egy kis retusálás működik, ez még jó lesz ez majd egyszer valamire.